Na szóval az előző videómban, ahogy megígértem, a göndörhajra való formázókat mutatom meg hajlakokat, meg még a fiúknak, amiket szoktam használni, jó? Göndörhajra. Ha egyenes a hajad, de göndörre szeretnéd szárítani, akkor én vagy ezt szoktam rátenni, a Framézinek ezt a 308-as krémjét, ami egy tök jó tartást ad, vagy beszoktam fújni a kerasztáznak ezzel a tengeri sós spréjével, és akkor ezzel is, ez csak akkor, hogyha egyenesből akarok göndört, vagy göndörből göndört csinálni, akkor használom ezeket. Aztán van ez a L'Oréalnak ez a Curl Expression spray-je, ami szintén tök jó. Ez meg ez akkor is jó, amikor a göndör hajadba benne alszol, összekócolódik, összekuszálódik, és akkor másnap reggel szénapókja, és akkor be akarod így fújogatni, meg így visszanyomogatni, hogy valahogy kinézzél, na ez a kettő akkor is jó. Illetve még mindjárt mutatok egy sósvizes permetet, az is nagyon jó, csak azt elfelejtettem idehozni. Göndörhajra való szárításhoz pedig még a Matrixnak ez a Curl and Dream zselé, ami egyébként nem fog így megülni és kizselésedni a hajadon, attól nem kell félni, tök jó puha lesz tőle a haj, ez egy nagyon jó. És a Curl and Dreamnek van samponja is, és balzsamja is, hogyha göndör a hajad, és te fixen göndören hordod mindig akkor nagyon ajánlom, hogy amúgy azzal is mosd, és azzal balzsamoz, mert tök jó. Na még ami a Kemonnak van ez a ez a tengervizes sós spréje, ami szintén tök jó hullámokat csinál, és nagyon jól felélénkíti, még így másnap, harmadnap is a göndörhajat. Ezek voltak a göndörek. Aztán van ugye még a fiúknak zselé. Azt akarod, hogy brutál tartása legyen, vagy erős szálú a hajad, és szeretnéd, hogy az maradjon már úgy végre, és ne kelljen délbe megint bezselézni, meg este 6-kor megint, akkor a Fix Maxot kell használni a L'Oréaltól, de ez megszállod a kezeden, és szóval ezzel így gyorsan kell dolgozni, de nagyon jó, és tök jó tartást ad. Ez ennél, ha erős hajzselét akarsz, mint régen a sárga Velmetina, na akkor ez lesz, csak ez jobb, mint a sárga Velmetina. Illetve, ha meg csak waxot szeretnél, de úgy, hogy ne legyen ilyen zsírcsatakos waxos, hanem csak úgy kicsit úgy álljon így ide-oda, amoda, vagy akár csak így elsimítod valamerre, de nem akarod, hogy látszódjon, hogy a hajadra tettél valamit. Egyébként akkor vagy hajlakot kell használni, vagy pedig ezt a Sculptot a L'Oréaltól, mert ez egy ilyen tök jó wax. Egyébként ezt női hajakra is szoktam, csak fiú illata van, de rövid női hajakra, amiket így egy kicsit szeretnék formázni, vagy is struktúrálni, de nem szeretném, hogy látszódjon, hogy bekentem bármivel, akkor is ezt a waxot szoktam, vagy hajlakot. És akkor a hajlakok. Hajlakokból nagyon nehéz jót találni, és attól függ ugye, hogy mire akarod használni. Ha arra szeretnéd, hogy például mondjuk nekem ez a tincs itt ne essen állandóan ide-vissza, hanem itt maradjon a helyén, arra nekem csak ez vált be. Ez a fekete, azért van belőle ilyen nagy, de sokkal kisebb kiszerelések is vannak egyébként. Ez a fekete sziluett, ez a Schwarzkopfos. Ezzel befújom, ez biztos, hogy úgy marad. Egyébként egy jó pár óra múlva beszívja ezt is a hajam, és újra kell fújni, de ez nagyon jól tart. Aztán, ha csak úgy lakkozgatnék, és azt akarom, hogy azért tartson az a haj, de nem kell ennyire erősen tartson, mert hogy nem esik az arcba, csak úgy szeretném, hogy úgy tovább tartson egy kicsit, legyen benne öröme a vendégnek akkor is, mikor hazaér, akkor vagy a Schwarzkopfnak ezt a pés lakját szoktam használni, vagy a Kemonnak ezt a narancssárgát, vagy ebből a feketét. Ez mind a kettő tök jó. A feketém az most nincs, úgyhogy, de ugyanez, csak fekete. Illetve az Authentic Beauty Conceptnek van még ez a lakja, ami ez egy nagyon jó, nagyon drága, nem nagyon lehet hozzáférni, mert elég kevés helyen árulják, és nagyon sok kell belőle. Ennek ellenére használom, mert imádom az illatát.
de ebből azért úgy kell rá mennyiséget fújni, hogy tartást adjon, szóval ezt csak úgy mutatom. Valamelyik másikat vásároljatok meg szerintem inkább. Kivéve, hogyha szeretitek az illatát, mert az szerintem verhetetlen. Na, ennyit tudtam elmondani, remélem, hogy segítettem. Olyan termékről légy szíves, ne kérdezzetek, amit nem ismerek, mert arról nincs véleményem, de tudom, hogy nem biztos, hogy tudjátok, szóval, hogyha vagy tudjátok, mit ne is, ha inkább neked valami konkrétan bevált, az akármilyen hajadra, és nem ezek közül, vagy akár ezek közül való, akkor azt kommentben írd meg, hát ha segítség akár nekem, akár másoknak is a jövőre nézve. Köszönöm, hogy itt voltatok, legyetek itt máskor is, sziasztok!